Itt van a december. Odakint a világ kihűl a hideggel. Nekünk kell fűteni, hogy a szív ne fázzon, ne a tél legyen úr az egész világon. Lélek melegével gyújtjuk meg gyertyánk, lelkünk dicsfénye melegebb fényt vett ránk. Ha a szeretet fénye szívünkből sugárzik, ne a tél legyen az úr az egész világon. Hát az embereknek. Emberek, nagy örömhírt mondunk nektek. Nem is. Egyszerre. Emberek, nagy örömhírt mondunk nektek. Ma megszületik megváltótok Dávid városában. Ez lesz a jel. Találtok egy gyászolba fektetett, lepóját gyermeket. Hé, kizörögod! Már itt lenne az ököl és a szamár? Kedves szolálatok, pihenjetek még egy kicsit. Nem vagyok én sem ökör, sem szamár. Talán rossz helyre jöttünk. Fussunk innen! Hát ezek meg kik lehettek? Csak úgy fény lett a képük nekik. Látszik, hogy úri népek, nem olyan ágról szakadtak, mint én vagyok. Szerbusz, Cimbora! Te is láttad az angyalokat? Angyalok lettek volna? Hát, verégnek túl nagyok lennének. A magunk fajta nem visel szárnyakat. Ne bolondos pajtás, az angyaloknak nincs is szárnyuk. De üssek ő, felőlem akár azok is lehettek. Ők sem tudnák megakadályozni, hogy itt töltsem az éjszakát. Szép kis alak vagy, mondhatom. Kihajítanád őket? Ők nem is? Esetleg én? Te! Arra kíváncsi vagyok. Én voltam itt először. Úgy kihajítalak, hogy Kánáig repülsz. Szép kis alak vagy, mondhatom. Még a tréfát sem érted. Van itt elég hely kettőnknek is. Csak a szállás közös, akarja, nem? Na mi van? Már nem is akarsz kihajítani? Nekem is van szívem. Miért bántanám egy szegény sorsú társamat? Na itt egy falat, egyél. Ha nem, látod idefelé jövet a csillagot? Hogy ne láttam volna? Úgy ragyog már 3 napja, hogy alig bírok ránézni. Ráadásul egyre közelebb jön. Mikor beléptem a barlangba, éppen fölötte volt. És nem mozog, megállt. Biztos téged követett. Mondd kérlek, nem vagy te véletlenül valami vándorproféta? Ne tréfálj, pajtás! Mióta az eszemet tudom, csavargó vagyok. De én azt mondom, ez a csillag jelent valamit. Hát persze, hogy jelent. Itt az este. Hát te meg honnét pottyantál ide, hogy neked csak ezt jelenti? Ha tudni akarod, Egyiptomból. Ott művelt emberek élnek, tudós csillagászok. Nem holmi babonás népség. Akkor felvilágosítalak, kedves tudós egyiptomi. Hogy egy ilyen csillag megjelenése egyáltalán nem véletlen esemény. Tudod, mióta az eszemet tudom, arra várok, hogy várjam a szabadítót. A szabadítóra, akit Isten küldött el közénk, hogy békét hozzon a földre. Prófétáink sokszor jövendőltek róla, és én egész életemben remélek abban, hogy egyszer megláthatom az érkezését. Őt jelezni ez a csillag? Igen. Talán őt jelzi. És lehet, hogy éppen ma este is ide jön el közénk. Megbolondultál?
akiről évszázadok óta jövendőnek, az nem itt fog megszületni ebben a hideg istállóban. Jó, ne álmodozzál! Jó, jó, lehet. Lehet, hogy igazad van. De a magunk fajtának csak álma és reményei vannak, hogy egyszer megláthatja a szabadítót. De nézd csak oda, mintha valaki éppen erre tartana. Csak ugyan én is látom. Ráadásul ketten vannak. Remélem nem ide jönnek, mert még kiszorulunk előre a jó kis helyről. Bújjunk el, mert még kidobnak. Vajas, édes tejecskét, szükségedet megszállnán, bánássába takarnán. Célhoz értünk, Mária. Ez az a hely, amiről Betlem lakói beszéltek. De itt nem maradhatunk. Sem meleg, se víz, és az élelmünk is fogytán volt. Nekem már nincs erőm tovább menni. A fiam bármelyik órában megszülethet. Maradjunk itt, József. Isten majd csak gondoskodik rólunk valahogy. Igazán jó hely ez nekünk. Magunk vagyunk, nem zavarunk senkit. Elnézést, asszonyom, de sajnos ki kell igazítanom. Mi is itt vagyunk. Hát ti meg kik vagytok? És hogy kerültetek ide? József, hát mi hogy kerültünk ide? Fáradtak, ők is fáradtak, és szállásra van szükségük. Maradjunk itt mindnyájan. Van elég hely. És ti honnan érkeztetek? Nazáretben lakunk. A császár által kijött népszámlálásra jöttünk Betlehembe, de a városban már nem kaptunk szállást. Ezeknek a mai császároknak sincs jobb dolguk, mint hogy megvándoroltassák a népet. De ideje volna vacsorához látni. Van valami élelmetek? Alig maradt valami, és a gyermek hamarosan megszületik. Mondjátok, elmennétek a pásztorokhoz, hogy egy kis tejet és ennivalót kérjetek tőlük? Mert ma ilyen szükségünk lesz rá. Hogy ne mennék? Szaladunk, hozunk mindent, amire csak szükségetek van. Mindjárt visszajövünk. Gyermek született a földre, Dávid házából, akit Isten küldött, hogy megszabadítsa népét bűneitől. Júj, de aranyos, mosolyog! Ne ezt mondd, hanem az üzenetet! Gyerekek, megszületett a kis Jézus! Legközelebb Rafaelt hozzuk, te mindent elrontasz! Hozhatjátok, többet úgy sem lesz ilyen esemény a földön, hiszen megszületett megváltunk. Ágyán nincsen patta, sír az ártatta. Nincs valata, ha nem nyugszik, harmon kezdve van. Könnyei húlnak a kis Jézusnak. Mit kell szenvedni érettünk, ha megváltunk, ha megváltunk. Az egyek nagy királyának a palotája, egy kis táló barmok szája, meleg kájhája. Itt született a megváltó? Gyertek bejjebb! Igen, itt született. Hoztunk neki egy kis elemózsiát, hogy éhen ne veszi. Egy
egy darabka sajtot tudok adni, kérlek benneteket, fogadjátok úgy, mintha egy egész nagy jusajt lenne. Egy báránybőr bundácskát hoztam, hisz itt ugyancsak hideg a levegő, nehogy megfázzék szegény. Legyetek áldottak jóságotokért! Elkésztünk, barátom, a pásztorok már itt vannak. Megszületett. Nézd, itt van a pici baba, s a csillag még mindig fényesen ragyog vár fölöttük. Ez a gyermek csak ugyanaz lehet, akit te vártál. De mi mit adjunk neki? Talán egy kort söröcskét. Megőrültél? Egy gyermek nem iszik alkoholt. Évek óta várod, most meg sörrel itatnád? Hát téged egy percig sem lehetne egyedül hagyni vele. Jaj, ez csak egy olyan gondolat volt. Nem érted? Én is tudom, hogy az ilyen picinek az nem való. De mégis adni szeretnék neki valamit, ami az enyém. Ajándékozni. Van valami abban, amit mondasz, pajtás. Nekem is csak ez az úcska bicskám van. De tudod mit? Én ezt adom neki. József, vigyázz rá, aztán ha felnőtt, taníts meg vele faragni. Derék emberek vagytok. A fiú nevében is köszönöm. Nézd körül, barátom. Csillogó szemű térdelő pásztorok, s mi egészen megzavarok. Odaadtad neki utolsó kincsedet, s mégis boldog vagy. Te pedig olyan képet vágsz, mint egy bámuló szamár. Hogy ne bámulnék? Hiszen akit nézek, nem más, mint a szabadító. Nézz egy kicsit más irányba is. Ismét érkezik valaki. Nem is egy ember, hárman jönnek, s mind ebbe az irányba. Gazdagnak látszanak. Fiamhoz jönnének ők is. Messzi útról jöttünk, a csillag útját követve. Az Isten küldöttjét, az új királyt keressük. Nem érkeztünk üres kézzel, ajándékot hoztunk neki. Aranyat, tömjét, mirhát, hiszen királyi sarhoz ez illik. Amikor útra keltem, nem tudtam még meddig tart a vándorlásom, s célhoz érek-e. Most, a gyermeket látva már tudom, hogy a csillag a nagy király bölcséhez vezetett, kinek tisztelet, dicsőség és imádás legyen, mindörökkön örökké. Mindenki megérkezett? Ej, hát nem látod? Ma nagyon komolytalan van. Akkor teljesítettük küldetésünket, most már hazatérhetünk. Te most is az vagy, áldott Szent Karácsony, mi Betlehemben legelőször voltál. Újjászülője a kerekvilágnak, hitünk napfénye, szívünkben oltál. Az angyaloknak az arkán a hozsána ma is elhat a pásztorok füléhez. S koldus királyt vezet ma is a csillag, az ígyvezető örök, az ígyvezető jászol bölcsőjéhez. Te most is az vagy, áldott Szent Karácsony. Csak mi változánk meg? Csak nekünk ócska minden, mi régi. Nem hallgatunk az angyalok szavára, nem kell nekünk csillag se, ha égi. Mennek a pásztorok seregben, de nem a Jézus jászol bölcsőjéhez. Mennek a bölcsek és királyok, de nem az élet örök útfejéhez. Ó, szent karácsonyi csillagvilága! Ragyog csak változatlan újra. S én lelkem csak téged vár, s te tőled száz lidérc fény közt el nem tántorodnak. A gyermek hit hófehér palástját boríts rám, csak egy éjszakára. S én megáldlak, síromig követlek, ó, szent karácsonyi csillagvilága. Mielőtt hazatérnénk, köszöntsük dallal az új születet.